Az 1914-ben kitört első világháború későbbi kimenetele szempontjából a Belgiumot ért német támadásnak lett nagy jelentősége, mert a semleges ország lerohanása miatt Nagy-Britannia is hadat üzent a központi hatalmaknak. A britek a világ legerősebb flottájával már 1914-ben blokkád alá vonták a német partokat, ráadásul megrongálták a központi hatalmak óceán mélyén lefektetett interkontinentális kábeleit is, amivel elvágták őket a világ többi részétől. A blokkád nem csak Németországnak okozott kárt, de a világ egyik legerősebb gazdaságát működtető és mindkét háborúzó féllel kiváló kereskedelmi kapcsolatokat ápoló Egyesült Államoknak is. Az amerikai közvélemény elborzadt a lövészárkokból érkező hírektől és politikusaitól a háborútól való távolmaradást várta el. Az amerikai vállalatok viszont a blokkád miatt a kereskedelmi forgalom visszaesését tapasztalták és profitkiesést realizáltak. Ez viszont csak átmeneti kellemetlenségnek bizonyult, mert az elmaradt bevételeket az Antant, elsősorban Nagy-Britannia háborús szükségleteinek növekedésével viszonylag könnyen pótolni lehetett. Ezen felül az elhúzódó háború finanszírozása miatt az Antant országai egyre komolyabb adósságot halmoztak fel az amerikai pénzintézeteknél. Ennek köszönhető, hogy az idő múlásával az amerikai érdekek védelmében, hiszen az Antant veresége az amerikai pénzügyi kintlévőségek elvesztését eredményezte volna, a háborús részvétel elképzelése egyre népszerűbbé vált a tengeren túlon. Az amerikai közvélemény ráadásul meglehetősen egyoldalú tájékoztatást kapott a háborúról és a szemben álló felekről, ami miatt egyre közelebb került az Antant álláspontjához. A németek számára a brit-amerikai kereskedelmi kapcsolatok akadályozása kulcsfontosságúvá vált, és mivel a briteknél gyengébb hajóhaddal rendelkeztek, megpróbálták az egyetlen eredménnyel kecsegtető lehetőséget kihasználni, ami a tengeralattjárók bevetését jelentette. A császári haditengerészet 1906-ban állította szolgálatba az első tengeralattjáróit, amiket folyamatosan fejlesztettek. Az egyre nagyobb vízkiszorítású U-bótok víz feletti haladását benzinmotorok, a víz alattit elektromotorok biztosították. 20-30 fős legénységgel egy hetet tartózkodtak a tengeren, kezdetben csak az ellenséges hadihajók, 1915. februárjától a kereskedelmi hajók ellen is bevetették őket. 1914-ben a német haditengerészet csak 28 tengeralattjáróval rendelkezett, a háború végén azonban már 380-nal. Ezek a világháború 4 éve alatt több mint 3000 bevetésen 6500 hadi vagy kereskedelmi hajót süllyesztettek el. A szövetséges hajók vesztesége 1916 végére érte el a kritikus mennyiséget, ezért Nagy-Britannia előbb a semleges hajónak álcázott, felfegyverzett kúhajók alkalmazása mellett döntött, majd kidolgozta a végül sikeresnek bizonyuló konvojrendszert. Ez utóbbi azt jelentette, hogy a kereskedelmi hajók együtt haladtak, és a csoportot gyors rombolók, cirkálók és tengeralattjáró vadászhajók kísérték. Bár Németország már 1915. februárjában korlátlan tengeralattjáró háborút hirdetett, vagyis a német tengeralattjárók minden hajót megtorpedóztak, amelyik behajózott az Angliát körülvevő háborús övezetbe, ekkor még igyekezett elkerülni az Egyesült Államok esetleges hadbalépését kiváltó eseményeket. Ennek ellenére történtek incidensek. Ezek közül a leghíresebb a rövid ideig a világ leggyorsabb hajója címet viselő Lusitania nevű luxusgőzös elsüllyesztése volt. A brit tulajdonú utasszállítóhajó New Yorkból Liverpool felé közeledett, amikor az ír partoknál eltalálta egy tengeralattjáró torpedója. A majdnem 1200 civil áldozatot követelő támadás után a világ közvéleménye egységesen ítélte el Németországot, miután pedig az utasok közül 128 amerikai állampolgár is életét veszítette, ez az incidens az amerikai-német viszonyt is kedvezőtlenül befolyásolta. Árnyalja a képet, hogy 2008-ban kutatóbúvárok ereszkedtek a roncsok közé, és megállapították, hogy a gőzös mintegy 173 tonna hadianyagot is szállított, ami a torpedó találat után a bekövetkező detonációt sietette. Az incidens ellenére háborús állapot még nem jött létre Németország és az Egyesült Államok között, mert az amerikai közvélemény ekkor még háború ellenes volt. 1916-ban elnökválasztást tartottak Amerikában, és a közhangulatot érzékelve Thomas Woodrow Wilson elnök az újraválasztási kampányában nagy hangsúlyt fektetett a pacifizmusra. Egy évvel később viszont a háborús erőfeszítések fokozása és a győzelem kierőszakolása nagyobb kockázatvállalása sarkalta a német katonai vezetést, ezért ismét meghirdették a korlátlan tengeralattjáró háborút. Németországban tisztában voltak vele, hogy ezzel kiprovokálhatják az Egyesült Államok hadbalépését, de úgy gondolták, az U-bótok elég eredményesek lesznek ahhoz, hogy kivéreztessék Nagy-Britanniát, mielőtt az amerikai hadipar beindul.
A márciusban megszaporodó német tengeralattjáró támadások miatt Wilson elnök egyik beszédében már nyíltan a semlegesség feladására buzdított, majd április 6-án kongresszusi felhatalmazást is kapott a hadüzenet elküldéséhez. Mivel az Egyesült Államokban ekkor csak 100 000 fős katonaság rendelkezésre, csak a toborzás kezdődött meg, viszont az azonnal megnyíló amerikai hitelforrások komoly segítséget jelentettek az Antant számára. Nagy-Britannia például ezután hetente 75 millió dollárnyi kölcsönt fordított a háborúra. Az amerikai hadbalépés fordulópontot jelentett az első világháborúban, bár közvetlen katonai segítséget csak 1918 nyarán adott, szinte kimeríthetetlen ipari és mezőgazdasági potenciálja, amiből a szövetségeseit segítette, behozhatatlan előnyt biztosított a kimerülő félben lévő központi hatalmakkal szemben. Az Egyesült Államok háborúba lépése ellenére a helyzet 1917-ben még ígéretesen alakult a központi hatalmak számára, mert a cári Oroszország belső feszültségeit a háborús erőfeszítések és áldozatok a végsőkig fokozták. Ez 1917. februárjában forradalomhoz vezetett, és demokratikus átalakulás következett be. A katonai helyzeten ekkor ez még nem változtatott, mert az ideiglenes kormány kitartott az Antant oldalán. A gyenge polgári rendszert azonban októberben elsöpörte a bolsevik forradalom, az új szovjet kormány pedig mindenáron békét akart, ezért decemberben fegyverszünetet kötött Németországgal. A keleti fronton megszűntek a harcok és béketárgyalások kezdődtek. 1918 márciusában a bolsevik Oroszországgal megkötött Brest-Litovszki béke lehetővé tette a németek számára, hogy a csapataik átcsoportosításával még az amerikaiak megérkezése előtt legyőzzék a két háborúban maradt Antant hatalmat. 1918 tavaszán és az első nyári hónapokban a németek egészen Amiens városáig nyomultak előre, és más frontszakaszokon is eredményesen küzdöttek, az Antant védelmi vonalainak áttörésére azonban képtelennek bizonyultak. Júliusra 3 újabb nagyszabású sikertelen támadás után az erőfölény elveszett, és a német hadsereg kivérzett a brit-amerikai-francia szövetségesekkel szemben, ami után a kezdeményezés lehetősége az Antant kezébe került. 1918. augusztus 8-án meg is indult az Antant és az Egyesült Államok általános közös offenzívája, aminek gondos előkészítéséhez több száz tank és 2000 repülőgép felvonultatása és a németek megtévesztésével a meglepetés ereje is hozzátartozott. A kifáradt német hadsereg bénultan fogadta a repülőgépek, tankok, lovas hadosztályok és gyalogos katonák együttes rohamát, így az Antant haderőnek az áttörést órákon belül sikerült elérnie, és a támadása elsöprő győzelmet hozott. Erich Ludendorff, a francia hadszintér német főparancsnoka később okkal nevezte augusztus 8-át a császári haderő fekete napjának, mert ezt követően a veszteségek egyre csak nőttek, az egységek jelentős része elmenekült, és sokan a háború folytatása helyett inkább a hadifogságot választották. A 3 napos előrenyomulás után a katonai és politikai vezetők számára is világossá vált, hogy nem csak a nyugati fronton ért véget az állóháború, de a 4 éve tartó küzdelem végkimenetele is elérkezett. A felgyülemlett háborús feszültségek és a vereség okozta csalódottság miatt Németország szerte lázongások, felkelések robbantak ki, amit a szélsőséges pártok igyekeztek a hatalom megragadására felhasználni. A megoldást végül egy mérsékelt politikai és alkotmányos átalakulás jelentette. A birodalmi kancellár átadta a hatalmat a szociáldemokrata párt vezetőjének, aki egy ideiglenes kormány élén Németországot köztársasággá nyilvánította. 1918. november 11-én a Compiègne erdőben egy vasúti kocsiban a német békedelegáció aláírta a fegyverszüneti egyezményt, amivel hivatalossá vált a központi hatalmak legerősebb államának kapitulációja, és véget ért az első világháború. A katonai és politikai összeomlás idején II. Vilmos császár a főhadiszálláson tartózkodott, és a forradalmi események miatt lemondásra kényszerült, majd Hollandiában keresett menedéket. A győztesek és az új német köztársaság több politikusa, bár szerepe tagadhatatlan, egy kissé elfogultan egy személyben őt tették felelőssé a háború kirobbantásáért, és ezért háborús bűnösként felelősségre akarták vonni. A kiadatására vonatkozó kéréseket azonban Hollandia megtagadta. Az egykori német császár 1941-ben bekövetkező haláláig csendes visszavonultságban élt, a háborús felelősségét soha nem ismerte el. 1918 őszén az osztrák-magyar monarchia a végnapjait élte. Bulgária feltétlen nélküli fegyverletétele után az Antant seregek akadálytalanul haladtak előre a Balkánon.
A frontról érkező hírek miatt általános lett a katonai és politikai zűrzavar, amiben már felsejlett a sok nemzetiségi birodalom felbomlásának lehetősége is. A birodalom nemzetiségei már régóta a teljes nemzeti függetlenség elérését tűzték ki célul, ami a közép-európai térség politikai átalakulását eredményezte volna. Ezt az elképzelést a nagyhatalmak kezdetben ellenezték, de a háború végére, kiváltképp a franciák, elfogadhatónak találták, hogy egy német és bolsevik ellenes nemzetállamokból felépülő rendszer jöjjön létre a darabokra eső osztrák-magyar monarchia helyén. Az első világháború áldozatainak becsült száma 20 millió halott és 21 millió sebesült vagy rokkant. A háború megrázkódtatta és lerombolta a civilizált világ egy részét, politikai, gazdasági és kulturális összeomlást okozott Európában. A kontinens egyértelműen elveszítette vezető szerepét, és a kölcsönös pusztítás, valamint az átélt borzalom generációkon át egymás ellenségévé tette az európai népeket. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!